Benneteket, jegyzőasszonyt, aljegyzőasszonyt, osztályvezetőket és gazdaságvezetőasszonyt is tisztelettel köszöntöm. A jelenlétéből megállapítom, hogy 9 fő képviselőből 7 fő megjelent, így az ülés határozatképes, azt megnyitom. Jegyzőkönyvvezetőnek Pásztor Tündét, jegyzőkönyv hitelesítőnek pedig Vaskó Ferenc elnök urat javaslom, aki el tudja fogadni a jegyzőkönyvvezető és hitelesítő. Ja, most ültél? Jaj, tudod, 9 éve itt ülsz, tehát most így feltűnt, hogy... Bocsánat. Aki a jegyzőkönyvvezető és a jegyzőkönyv hitelesítő személyét el tudja fogadni, kérem kézfelemeléssel jelezze, megállapítom, egyhangú. Kedves képviselőtársaim, kiküldésre kerültek a napi rendi pontok, és még a kollégák az utolsó pillanatokban itt még találtak nekünk napirendi pontot, amit ti kiküldtetek tegnap, az fönt van, igen? És akkor szeretnék 3 napirendi pontot, még a 9. után lenne egy 10. Mezőcsatváros önkormányzatának és intézményeinek 2023 évi közbeszerzési tervének módosítása. 11-es napirendi pontunk lenne a TOP plusz 211 pályázathoz kapcsolódó közbeszerzési eljárás megindítása, illetve a TOP plusz 313 helyi humánfejlesztések című pályázatnak a benyújtása lenne a 12. napirendi pontunk. Ezek nincsenek fölvéve? Akkor lenne továbbiakban 13-as, lenne a Mezőcsáti Kistérségi Egészségfejlesztő Központ egészségügyi szolgáltató közhasznú non-profit Kft. Megszüntetéséhez kapcsolódó tagi kölcsön iránti kérelemről, de ez bent volt a tagi kölcsön a napirendben. Ez egy másik. Az a 9, ez meg a 20 millió. Jó, ez lesz a 13-as. A 14-es napirendi pontunk az egészségügyet érintő feladatok ellátásához szükséges döntések meghozataláról szól. 15-ös lesz a javaslat a Mezőcsáti 3-as számú háziorvosi körzet háziorvosi szolgálat ellátásának biztosításáról szóló előterjesztésünk, és 15-ös közfeladatot ellátó szervek feladatellátásához kapcsolódó szakember önkormányzati ingatlanba történő elhelyezéséről. Tehát 16-ra szeretnénk akkor kiegészíteni a napirendi pontokat, illetve kérdezem képviselőtársaimat, hogy van-e valakinek előterjeszteni valója napirend előtt, vagy indítványok, javaslatok napirendi pontban. Vaskó Ferenc képviselőtársam, Köszönöm szépen a polgármester asszony. Hogy javaslott, hogy napirendi pontok előtt szólaljak fel, vagy napirendi pontok attól függ, ha a mai napirendi pontokhoz a hozzászólásod a döntéshez befolyásoló tényező, akkor napirend előtt, ha nem a tárgyakhoz szól, akkor inkább indítványok, javaslatok. Legyen már úgy, hogy mivel ez érinti az önkormányzatot, meg ez egy nagyon fontos témakör, hogy lenne egy napirendi pontok előtt, jó. És akkor lenne egy, az első napirendi pontok előtt az a téli üzemre való átállás, a második az napirendi pontok után lakossági megkeresések címszóval szeretnék felszólalni. Jó. Esetleg más képviselőtársam. Igen, én. Alpolgármester úr parancsol. Napi rendek után 18-as. Igen, lakossági megkeresés. Jó. Utak. Más képviselőtársam? Amennyiben nincs, parancsolj. A legeslegvégén boldog új évet szeretnék kívánni, ha lehet. Jó. Minden további nélkül. Jegyzői között. Ja.
Köszönöm szépen. Ha nincs több tárgyunk, akkor a napi rendi pontokat teszem föl szavazásra. Aki ebben a formában el tudja fogadni a napi rendi pontokat, kérem kézfelemeléssel jelezze. Megállapítom egyhangú. Köszönöm szépen. Először a polgármesteri beszámolómat szeretném megtartani. Október 27-én rendkívüli képviselőtestületülést tartottunk. November 7-én kedden tartottuk közmeghallgatásunkat lakosaink számára. November 15-én ügyfélfogadáson volt, ahol 6 fő keresett fel. November 16-án csütörtökön tartottuk társulási üléseinket, először a Dél-Borsodi Sürgősségi Betegellátási Társulás, majd a Mezőcsát Kistérség többcélú társulása ülésezett. November 20-án és 22-én, 27-én szabadságon voltam. November 28-án kedden az integrált települési stratégia elkészítésével kapcsolatban egyeztető tárgyalást folytattunk a kollégáinkkal és a pályázatot elnyelő Nordic Consulting Kft. Képviselőivel. A nap hátralévő részében az egészségügy átalakításával foglalkoztunk. November 29-én rendkívüli képviselőtestületi ülésünk volt. December 1-én a Mezőcsáti Kistérségi Egészségfejlesztő Központ egészségügyi szolgáltató közhasznú magvatit Kft. Tartotta taggyűlését, ahol a tulajdonosok hozzájárulásokat adták a gazdasági társaság 2023. december 31-ével való megszüntetéséhez. Továbbá tájékoztattam őket arról, hogy a feladatellátás zavartalanul fog tovább működni önkormányzatunk fenntartásában. Ezt követően a helyi választási bizottság tagjait eskedtem meg a jövő évi választáshoz. Este a Miskolci Szakképzési Centrum Mezőcsáti Gimnáziuma és Szakképző Iskolája diákjainak szalagavató ünnepségén voltam. December 3-án, advent első vasárnapján köszöntő beszédet mondtam városunk lakosainak, és az ünnepi műsor után meggyújtottuk az adventi koszorú első gyertyáját. December 5-én kedden bizottsági üléseinket tartottuk. December 6-án rendkívüli képviselőtestületi ülésünk volt. Délután Mezőcsát közbiztonsági feladatairól egyeztettem dr. Ongai Péter kapitányságvezetővel és Pejher Róbert őrsparancsnok úrral. December 7-én csütörtökön ülésezett a Mezőcsáti Kistérség többcélú társulása, majd a Mezőcsát és Térsége területfejlesztési önkormányzati társulása. A tanácskozáson Tálai András országgyűlési képviselőnk is részt vett, ahol összegezte az esztendőt és ismertette az előttünk álló feladatokat. December 11-én hétfőn a TOP 313 elnevezésű pályázat munkacsoportjával egyeztettünk az előttünk álló feladatokról, hogy a 2024 első óta 12. beadási napon minden szükséges dokumentum rendelkezésünkre álljon a beadáshoz, ez egyébként majd napirendi pontjaink között szerepel. Majd a Termálfürdő Mezőcsát Kft. Felügyelő bizottságának ülésén vettem részt. Szeretném tájékoztatni továbbá lakosainkat, hogy a LED izzó pályázaton elnyert lakosainknak ma délután 1 órától kerül kiosztásra az izzók, illetve amint láthatták képviselőtársaim, az utcáinkat sikerült, elég sok utcát sikerült aszfalttal kijavítani, illetve a fürdő területén jelen pillanatban is zúzot köveznek, illetve próbálják a mélyebb lyukakat betömni a kollégáink. A karácsonyi díszvilágítással elkészültünk, holnap péntek délután lesz 4 órától a főtéren egy kis karácsonyvárás néven futó programunk. Szeretettel várjuk ide is a képviselőket, a kedves lakosságot is. Kedves képviselőtársaim, kérem beszámolom elfogadását. Aki el tudja fogadni, kérem kézfelemeléssel jelezze. Megállapítom, hogy egyhangú, nagyon szépen köszönöm. Megadom a szót Vaskó Ferenc képviselő úrnak, téli üzemre való átállás címszóval. Köszönöm szépen a szót, polgármester asszony, tisztelt képviselőtársaim. A mezőcsáti lakos megkeresett ezzel a témával kapcsolatban. Minden évben úgymond, ha leesik a hó, minden egyes településen problémák vannak, így Mezőcsáton is. És egy lakos ugye aggodalmát fejezte ki felé. És én felelős önkormányzati képviselőként szeretnék egy pár kérdést föltenni Mészáros János Zsolt műszaki osztályvezető úrnak, ugyanis azt gondolom, hogy tartozunk ennyivel a lakosságnak, hogy valamilyen fajta tájékoztatást kapjanak.
Én azt szeretném kérdezni a műszaki osztály vezetőjétől, hogy síkosságmentesítő anyagokat beszerzette az önkormányzat, továbbá a közintézmények, utak, járdák milyen ütemben van megszervezve ugye a takarítása, vannak-e gépeink a közutak gépi eltakarítására, ezekhez a gépekhez mindenfajta adapter van-e a munka elvégzéséhez. Tudjuk azt, hogy nagyon nehézkes a közlekedés, hogyha leesik a hó, a gyalogos részre gondolok, a Bajcsy-Zsilinszky, Kossuth utca, Szent István és Kis József utcákban. Hogy itt milyen úton történik a takarítás, hogy lesz a Csáti újságban valamilyen fajta felhívás a lakosság felé, hogy mondjuk a lakosoknak milyen feladataik vannak ezekben az ügyekben. Tehát láttuk azt az elmúlt időszakban is, hogy ugye vállalkozók is segítettek ugye az önkormányzat tulajdonában álló közutak gépi eltakarításában. Hogy ebben az évben ez meg fog-e valósulni, hogy segítenek nekünk ezek a vállalkozók. Tehát vagy azt szeretném még kérdezni, hogy a hóügyekkel kapcsolatban kifelelős a koordinációért. Tehát lesz-e megadva telefonszám mondjuk az önkormányzatnak a Facebook oldalán, vagy a Csáti újságban, hogyha valamilyen probléma van, hogy a lakosság ki tud ugye keresni. Tehát sokszor szoktunk egyébként erről beszélni, képviselőtársam is szokta egyébként mondani, hogy az intézményeknél lesznek-e beosztva közalkalmazottak, vagy közfoglalkoztatásban dolgozó személyek, ha mondjuk eldurvul a hóhelyzet, hogy zökkenőmentesen tudjanak ugye, az intézmények ugye, működni. Nekem ezek a fajta kérdéseim vannak a műszaki osztály vezetőjéhez. Nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattak. Köszönöm szépen, megadom a szót osztályvezető úrnak. Köszönöm szépen. A téli üzemre való átállás minden évben elvégzi az önkormányzat, beszereztük a síkosságmentesítő anyagokat, van a sóraktáron a só, humuk, a gépeket, amivel a hónak a forrását tudja az önkormányzat elvégezni. Azt felkészítettük, átvizsgáltuk, a hótólap rendben felhelyezhető állapotban várja a lehetőséget arra, hogyha nagyobb lealkotásra van szükség, akkor meg tudjuk tenni. A kollégáim beosztották a közfoglalkoztatói állományt, minden területnek közterületi szakaszokon felelősek. Kiválasztva azok az eszközök, amikkel a hóeltakarításra Tudod, valamikor ez nem működik. Több kis gépbe eszközzel is rendelkezünk a gyalogos helyeknek a kezeléséhez, alkalmasak van több hónapok, katasztrófa védelemmel közösen végeztünk, a tudomásom szerint a korábbi évekhez hasonlóan a költségviselővel meg kéne néznünk, hogy tudnak lesznek a az első hó az minden nap a nagyon sikizett gyorsan és nem tudjuk természetesen toljuk és akkor most majd a elsők az anyja, az önkormányzat utatlanításában a felesésnek felkészítésére 20 évre belül időjárásra mindokolja, akkor nem toljuk alva, de természetesen ez nem marad, vagy olyan esetben, akkor van lehetőség. Anya, hogy nekem azt eddig is magas volt, ott ilyen lépcsőn kellett felmenni, hogy be tudjam menni a kapun. Megteszünk az intézkedést, hogy felhasználhatják, hogy a lakóingatlanhoz kapcsolódó elvártnak takarításában. Neki még be kéne rakni, be kell vinni az udvarra. Elsősorban azokon a területen intézmények vezetők el, ahol lakóingatlanhoz közvetlenül nem kapcsolódnak a közterületre. De nem fog már olyan bemenni ebben az utcában.
Köszönöm szépen, elnök úrnak adom viszont válaszra meg a lehetőséget. Nagyon szépen köszönöm a szót. Úgy látom, a műszaki osztály vezetője a rögtönzött felkérdezésem után tudott válaszolni a kérdésekre, tehát úgy látom, hogy foglalkoztatok az üggyel. Nekem egy utolsó kérdésem volna, és ezt a témakört elengedem, hogy milyen gépekkel, hány darab géppel fogjuk a önkormányzat tulajdonában álló utakat takarítani. Tehát taxatíva sorolt föl nekem, légy szíves, hogy milyen gépek ezek név szerint. Osztályvezető úr, parancsol. Egy MTZ masszonos traktorra van, annak a járműnek van jelenleg olyan adaptere, amivel tudjuk tolni az adat. Az MTZ 50-es traktor pedig tudunk súszúró vagy homokszúró eszközt telepíteni, és azzal pedig a csúszás mentesítés feladatban tudunk részt venni. Akkor 2? Vagy egyel tolunk havot, és akkor egyel megy a szórás. Igen. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm szépen. Kérdezem képviselőtársaimat ehhez a napirendi ponthoz. Van-e valakinek kérdése? Amennyiben nincs, haladunk tovább. Az első napi rendi pontunk jelentés a lejárt határidejű képviselőtestületi határozatok végrehajtásáról. Kérdezem képviselőtársaimat, van-e kérdés, észrevétel a napi rendi ponttal kapcsolatban? Amennyiben nincs és el tudjátok fogadni, kérlek benneteket kézfelemeléssel jelezzétek. Megállapítom, hogy egyhangú. Köszönöm szépen. Áttérünk a 2. napi rendi pontunkra. Javaslat a képviselőtestület 2024 évi munkatervéről. Mindkét bizottság tárgyalta a napi rendi pontot, így először megadom Vaskó Ferenc elnök úrnak, majd Tóth László elnök úrnak, hogy ismertesse bizottságaik álláspontját. Parancsoljatok! Köszönöm szépen a szót, polgármester asszony, bizottságon tárgyalta és elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen! Tóth László elnök úr! Köszönöm szépen, bizottságunk tárgyalta, elfogadásra javasolja kiegészítéssel. Köszönöm szépen, mindkét bizottságnak volt kiegészítése, mind a munkaterveikhez, mind pedig a testületi anyaghoz. Köszönjük szépen az észrevételeket, a javaslatokat. Ha nincs kérdés, észrevétel, akkor szavazásra teszem fel a 2. napi rendi pontunkat. Aki támogatni tudja, kérem kézfelemeléssel jelezze. Megállapítom, hogy egyhangú. Most pedig a 3. napi rendi pontra térek át, a javaslat a bizottságok 2024 évi munkatervéről. Elnökök tárgyalták, illetve mindkét bizottság tárgyalta, így az elnököknek adom meg, hogy ismertessék álláspontjaikat. Először Vaskó Ferencnek és Tóth László elnök úrnak. Nagyon szépen köszönöm a szót, polgármester asszony, bizottságunk tárgyalta a napirendi pontot, és ugye javaslatot is tettünk. A kintlévőségek és a bérleményeknek az adósságállományával kapcsolatban javasoltunk egy májusi napirendi pontot. Nagyon fontosnak tartom, hogy a pénzügyi település fejlesztési bizottság foglalkozzon a kintlévőségekkel és azoknak a behajtásával. Tehát nem engedhetjük meg, hogy ez a napirendi pont ez lekerüljön a bizottságnak a napirendjéről. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen, Tóth László elnök úrnak adom meg a Köszönöm szépen, szót. polgármester asszony, bizottságunk tárgyalt és elfogadásra javasolta a munkatervet, és támogattuk a pénzügyi bizottságnak a pótlását. Köszönöm szépen. Kérdezem képviselőtársaimat, hogy a bizottsági munkatervekkel kapcsolatban van-e valakinek észrevétele még, vagy kérdése? Amennyiben nincs szavazásra, teszem föl a 3. napi rendi pontot. Aki támogatni tudja, kérem kézfelemeléssel jelezze. Megállapítom, hogy egyhangú. Köszönöm szépen. 4. napi rendi pontunkra térünk át. Javaslat Mezőcsátváros önkormányzata 2024 évi belső ellenőrzési tervének jóváhagyásáról. Az előterjesztést a pénzügyi és településfejlesztési bizottság tárgyalta, így kérem elnök urat, ismertesse az álláspontjukat. Köszönöm szépen a szót, polgármester asszony, bizottságon megtárgyalta ezt a napirendi pontot és elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen, kérdezem képviselőtársaimat, hogy a napirenddel kapcsolatban van-e valakinek kérdése. Amennyiben nincs, szavazásra teszem föl a 2024 évi ellenőrzési tervünket. Aki el tudja fogadni, kérem kézfelemeléssel jelezze. Megállapítom, hogy egyhangú. Köszönöm szépen. Tervezet az önkormányzat 2023 évi költségvetéséről szóló önkormányzati rendelet módosításáról. Mindkét bizottság tárgyalta ezt a napirendi pontot. Megkérem Vaskó Ferenc elnök urat, majd Tóth László elnök urat, ismertessék álláspontjaikat.
Köszönöm szépen a szót, polgármester asszony, bizottságunk tárgyalta a napirendi pontot és elfogadásra javasoljuk a képviselőtestület felé. Köszönöm. Tóth László elnök úr. Köszönöm szépen, bizottságunk tárgyalt, elfogadásra javasolja. Köszönöm szépen. Kérdezem képviselőtársaimat, hogy a 2023 évi költségvetésről szóló önkormányzati rendelet módosításáról szóló előterjesztésünkhöz van-e valakinek észrevétele, kérdése? Azt gondolom, hogy ezek a napirendi pontok bizottságüléseken mind alaposan kitárgyalásra kerültek, és örülök neki, hogyha már minden tiszta ebben a napirendben és a képviselők előtt. Ha nincs kérdés, észrevétel, akkor Én úgy kérdezem parancsolj. már, hogy itt ide van a tervezett pontokon 2023, zárójel 12-13. Nem 12-e van? Kihirdetésnapra. Mi? A kihirdetésnapra Rendben van. oké. Jó, köszönöm szépen. Tehát nincs kérdés, észrevétel, a napi 5-ös napi rendi pontunkat teszem fel szavazásra. Aki támogatni tudja, kérem kézfelemeléssel jelezze. Megállapítom, hogy egyhangú, köszönöm szépen. 6-os napi rendi pontunkra térünk át. Javaslat a Mezőcsáti Napocska óvoda alapító okiratának módosításáról. Mindkét bizottság tárgyalta a előterjesztést. Megadom először Tóth László elnök úrnak, majd Vaskó Ferenc elnök úrnak a bizottság álláspont ismertetésére a lehetőséget. Köszönöm szépen, bizottságunk tárgyalta és elfogadásra javasolja egyhangulag. Köszönöm szépen, Vaskó Ferenc elnök úr. Köszönöm szépen a szót, polgármester asszony, bizottságunk megtárgyalta és elfogadásra javasoljuk a képviselőtestület felé. Köszönöm szépen. Kérdezem képviselőtársaimat, hogy a Mezőcsáti Napocska óvoda alapító okiratának módosításáról szóló előterjesztéshez van-e valakinek észrevétele, kérdése? Ha nincs, akkor szavazásra teszem fel. Aki támogatni tudja, kérem kézfelemeléssel jelezze. Megállapítom, hogy egyhangú. Köszönöm szépen. 7-es napirendi pontunkra térek át. Javaslat a Mezőcsáti Kistérségi Egészségfejlesztő Központ egészségügyi szolgáltató közhasznú nonprofit Kft. Tagi kölcsön folyósítás jóváhagyásáról szóló előterjesztésre. A előterjesztés mindkét bizottság tárgyalta. Először Vaskó Ferenc elnök urat, majd Tóth László elnök urat kérem, hogy ismertessék álláspontjaikat. Köszönöm szépen a szót, polgármester asszony, bizottságunk megtárgyalta és elfogadásra javasoljuk. Egy pár gondolatot ott elmondtam a bizottságülésen, ami a bizottsági jegyzőkönyvben benne van. Elfogadásra javasoljuk, bízom abban, hogy meg tudjuk oldani a következő időszak kardinális kérdéseit. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen, Tóth László elnök úr, parancsol. Köszönöm szépen, bizottságunk megtárgyalt és elfogadásra javasolja egyhangulag. Köszönöm szépen. Kérdezem képviselőtársaimat, hogy a tagi kölcsön folyósítás jóváhagyásáról szóló napirendi pontunkkal kapcsolatban van-e valakinek kérdése, észrevétele. Amennyiben nincs, szavazásra teszem föl a határozati javaslatunkat. Aki támogatni tudja, kérem kézfelemeléssel jelezze. Megállapítom, hogy egyhangú. Köszönöm szépen. Nyolcas napi rendi pontunkra térünk át. Javaslat a START közfoglalkoztatási program indításáról. Az előterjesztést mindkét bizottság tárgyalta, így felkérem az elnököket, ismertessék álláspontjaikat. Először Tóth László elnök úrnak adom meg a szót, parancsol. Köszönöm szépen. Bizottságunk tárgyalata és elfogadásra javasolja a közmunkaprogram beindítását minden kettő tekintetben. Köszönöm szépen, Vaskó Ferenc elnök úr. Köszönöm szépen a szót, polgármester asszony. Ez egy nagyon-nagyon fontos napirendi pont. Szeretnék itt köszönetet mondani Mezőcsát polgármesterének, a kormányhivatal vezetőjének és Magyarország kormányának, hogy létrejött ez a létszámbővítés. Nagyon-nagyon nagy nyomás volt a városvezetésen ezzel az üggyel kapcsolatban, és ez egy sikertörténet, hogy ez ugye megoldásra került, elfogadásra javasoljuk, és köszönjük szépen a közfoglalkoztatottak munkáját. Köszönöm szépen, valóban sikertörténetnek nevezhetjük, hogy 57 főt tudtunk újra közfoglalkoztatásban elindítani, vagy fogunk majd tudni elindítani, úgyhogy köszönjük szépen, örülünk neki. Van-e kérdés, észrevétel?
Amennyiben nincs, aki támogatni tudja a határozati javaslatban foglaltakat, amely a Start közfoglalkoztatási program indításáról szól, kérem kézfelemeléssel jelezzék. Megállapítom, hogy egyhangú. Köszönöm szépen. 9-es napi rendi pontunkra térünk át. Javaslat a polgármester munkájának elismeréséről. Az előterjesztés mindkét bizottság tárgyalta, így kérem a bizottságok elnökeit ismertessék álláspontjaikat. Vaskó Ferenc elnök. Köszönöm szépen a szót, polgármester asszony, bizottságunk megtárgyalta, elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen, Tóth László elnök úrnak adom meg a szót. Köszönöm szépen, a bizottságunk megtárgyalta, elfogadásra javasolta egy tartózkodással. Köszönöm szépen, személyes érintettségemet szeretném benne bejelenteni, illetve szeretném tájékoztatni a tisztelt képviselőtestület tagjait, hogy egy havi illetményemet karitatív célokra kívánok fordítani. Már jelen pillanatban tárgyalást folytatok néhány olyan rászoruló családdal, akiknek sokat fog jelenteni ez a fajta felajánlás. Köszönöm szépen a tisztelt képviselőtestületnek a bizalmát, azt, hogy elismeritek azt a munkát, amit napi szinten teszek a városért, teszünk veletek együtt, és az apparátusunkkal együtt. Én azt gondolom, hogy az elmúlt 9 évben nem volt szégyenkezni valója a városvezetésnek, hiszen olyan felkészült apparátussal és olyan munkavégzéssel egyengetjük a városunk sorsát, ami a lakosság és a mi magunk megelégedésére szolgál. Köszönöm szépen a bizalmatokat. Köszönöm szépen. Akkor aki támogatni tudja a határozati javaslatban foglaltakat, kérem kézfelemeléssel jelezze. Megállapítom, hogy 6 igen, és ki az, aki nem, ki az, aki tartózkodott. Egy tartózkodás mellett a képviselőtestület megszavazta. Köszönöm szépen. 10-es napi rendi pontunkra térek át. Ezek lesznek azok a pluszok, amit ma találtak az asztalokon a képviselőtestület tagjai. Mezőcsát város önkormányzatának és intézményeinek 2023 évi közbeszerzési tervének módosításáról szól. Megkérem Fekete Vaszilko Anett kolléganőmet, hogy tegye meg, hogy ide fárad az előterjesztői székben, hiszen most neki néhány napi rendje lesz, és ismerteti ezt az előterjesztést. Köszönöm szépen a szót, polgármester asszony. Az előző ülésen, amikor a közbeszerzési terv módosítását tárgyalt a tisztelt képviselőtestület, jeleztem, hogy az utolsó záró ülésen várható még egy módosítás. Ez a módosítás ugye meg is történik, kiegészül a hatályban lévő közbeszerzési terv a TOP plusz 2.1-es projekt közbeszerzésének tényével, illetve az eljárásrendjének ütemezésével. Ez szükséges ahhoz, hogy majd a következő napi rendi pontban szereplő közbeszerzési eljárást meg tudjuk indítani. A Szent István utca 8 és Szent István utca 38 emeleti épületek vonatkozásában. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Anett, akkor a 2.1.1, ez micsoda? Ez önkormányzati épületek energetikai korszerűsítése pályázat. Jó, köszönöm szépen, csak hogy a képviselők is tudják, mert nem tárgyalták a bizottságok. Kérdezem képviselőtársaimat, hogy a közbeszerzési terv módosításával kapcsolatban van-e valakinek kérdése? Ha nincs, akkor szavazásra teszem föl a módosításról szóló határozati javaslatot, aki támogatni tudja, kérem kézfelemeléssel jelezze. Megállapítom, hogy egyhangú. Köszönöm szépen. 11-es napi rendi pontunkra térek át. A TOP plusz 2.1.1 pályázathoz kapcsolódó közbeszerzési eljárás. A bíráló bizottság tagjai Mészáros János Zsolt, Karakas Sándorné és dr. Demeter István felelős akkreditált közbeszerzési szaktanácsadó és jogi szakértő tartalmazza. Ezt ugye ki kell majd a képviselőtestületnek jelölni. Anetkám, ismertesd a napi rendi pontot, kérlek. Az előzőkben említettem, hogy a TOP plusz 2.1.1-es önkormányzati épületek energetikai korszerűsítése konstrukcióban szükséges közbeszerzési eljárás megindítani. Ehhez kapcsolódóan volt szükség a közbeszerzési terv módosítására, illetve szükséges a bírálóbizottság tagjainak
illetve a közbeszerzéshez szükséges dokumentumok elfogadása is. A projekt célja a Szent István utca 8 és Szent István utca 38 szám alatti önkormányzati tulajdonú épületek energetikai korszerűsítése megvalósuljon. Ez azt jelenti, hogy a még nem szigetelt, nyilászáró cseréjében nem megoldott épületeket is igyekszünk felújítani, illetve meg fel fogjuk újítani. A pályázatot konzorciumban nyújtotta be Mezőcsatváros önkormányzata, Ónod község önkormányzata volt a gettor, és 4-es község önkormányzata még társtelepülés a pályázatban. A bírálóbizottság tagjait a közbeszerzés tárgyi szerinti szakértőnek Mészáros János Zsoltot, pénzügyi szakértőnek Farkas Sándornét, a közbeszerzési szaktanácsadó és jogi szakértői feladatok ellátásra pedig dr. Demeter Istvánt szeretnénk jelölni, és kérjük a tisztelt képviselőtestület hozzájárulását és elfogadását. Köszönjük szépen, Kormos Anna képviselőasszonynak van a szót. Természetesen ez a két épület, melyik, hogy a lakosság is értse. Igen, a Szent István utca 8 szám alatti épület korábban Önónak nevezte a köztudat, Önóként van benne a köztudatban. A Szent István utca 38 szám alatti ingatlanban pedig jelenleg az Önkéntes Tűzoltó Egyesület, illetve korábban a Pedagógiai Szakszolgálat működött. Köszönöm szépen, Vaskó Ferenc elnök úrnak adom meg a Az szót. egész épület föl lesz újítva az önkéntes tűzoltóságon, nem van? Tehát mind a két épület bocsánat. Mind a két épület rész föl lesz újítva, és akkor az önkéntes tűzoltóság vezetőivel, tagságával ebben kapcsolatban valamilyen fajta egyeztetés van? Hogy a feladatokat el tudják végezni, vagy ez hogy működik? Történtek egyeztetések, illetve az energetikusokkal való bejárások alkalmával ők is részt vettek a bejárásokon, ugye Mészáros osztályvezető úrral egyetemben. Tehát minden kooperáció olyan volt. Akkor zökkenőmentesen el tudják látni a feladatokat. Természetesen a beruházás megkezdése előtt újabb egyeztetésekre fog sor kerülni. Nagyon szépen köszönöm a tájékoztatást. Köszönöm szépen. Láthatják, kedves képviselőtársaim, hogy már olyan intézményeket vagy épületeit, a városnak olyan épületeit próbálunk rendbe rakni, amiben jelen pillanatban funkcióval különösebben nem rendelkeznek, de már ez a néhány épület az, ami még nem került felújításra, de ebben az esztendő, illetve a 2024-es évben ezek az épületek is új köntöst fognak kapni a városban élők örömére, illetve a főutca gyönyörűségére. Van-e kérdés a napirendi ponttal kapcsolatban? Ha nincs és támogatni tudjuk ezt az örömtörtéket, akkor kérlek benneteket, hogy a határozati javaslatban foglaltakat szavazzátok meg. Köszönöm szépen, egyhangúan támogatja a képviselőtestület. A következő napirendi pontunk az a 13-as, Mezőcsáti Kistérség Egészségfejlesztő Központ egészségügyi szolgáltató közhasznú non-profit Kft. Megszüntetéséhez kapcsolódó tagi kölcsön iránti kérelméről. Kimarad a 12-es kimarad. Jaj, bocsánat. Igen, az van nekem ide készítve, és a másikat lapoztam el. Bocsánat. Tehát a 11-es napi rendi... Várjatok? 12-es. A 11-es most beszéltük. Jó. 12-es 3-1... Csak most összekevertem. 313 helyi humán fejlesztések című pályázat benyújtásáról szóló előterjesztés. Megkérem Fekete Vasilko Anett kolléganőmet, ismertesse ezt a pályázati lehetőséget. Köszönöm szépen a szót, polgármester asszony. A TOP plusz 313-as konstrukció tulajdonképpen a korábbi EFOP-os soft projektek, illetve a TOP 5 pályázati konstrukció elegyéből jött létre. Olyan elemeket tartalmaz, amiket korábban ezek a felhívások vettek le, elsősorban a humán területen, tehát a szociális ellátás, az óvodai, bölcsődei szolgáltatások, illetve az egészségügyi szféra részében valósíthatók meg olyan programelemek, soft elemek, amelyekkel a lakosság életminőségét javíthatjuk. Ezen kívül a TOP 531-es konstrukcióból elsősorban a rendezvények, a helyi értékek védelmét, a helyi értékek feltárását segítő felmérések, programok kerültek beemelésre, és erre vonatkozóan szeretnénk támogatási kérelmet benyújtani, annak érdekében, hogy a térségi lefedettséget biztosítani tudjuk
azt terveztük, hogy Mezőkeresztes város önkormányzatával, illetve Gelei község önkormányzatával közösen valósítanánk meg ezt a projektet. A pályázat teljes összege 200 millió forint lenne, ami tartalmaz, tehát nem csak kifejezetten a programelemek megvalósítására vonatkozó költségeket, hanem a projektmenedzsment, a kötelező nyilvánosság, anyag és eszközbeszerzésre vonatkozó sorokat is. A költségek felosztásra, illetve a támogatási összeg felosztásra terveink szerint lakosság számarányosan valósulna meg, hiszen meglehetősen rosszul venné ki magát, ha egy 500 fős település hasonló mértékű támogatásban tudna részesülni, mint a 6000 fős Mezőcsát. Ezen kívül érdemes még tudni a konstrukcióról azt, hogy civil szervezetek bevonását is vélelmezi és elvárja. Mezőcsát város tegnapi nap folyamán hívott össze egy egyeztetést a helyi civil szervezetekkel, illetve jelen volt a két jövőbeni tervezett konzorcium partner képviselője is. Január 12-ig van lehetőségünk benyújtani a pályázatot. És kérjük a tisztelt képviselőtestület támogatását. Köszönöm szépen. Kérdezem képviselőtársaimat, hogy a napi rendi ponttal kapcsolatban van-e valakinek kérdése, észrevétele. Amennyiben nincs, szavazásra teszem föl a határozati javaslatban foglaltakat, amely a helyi humán fejlesztések című pályázat. Melyik civil szervezetek voltak itt mellett? Tegnapi nap folyamán a Mezőcsáti Színjátszó Egyesület, a Mezőcsáti Általános Iskolásokért Alapítvány, óvoda? Hát ők mind intézmények, ugye megjelent az óvoda, a bölcsöde, aztán a Területi Horgász Egyesület, a Humán Szolgáltató Központ, minden civil szervezet, aki támogatásban részesült a 2023. évi civil támogatás keretében kapott meghívást erre a rendezvényre, így a Mezőcsát Kultúráért Alapítvány, az Önkéntes Tűzoltó Egyesület. Nem jöttek el? Nem jöttek el. Laciék elmentek volna biztos. Igen. Csak őket, mint bejegyzett civil szervezetet ugye nem is tudjuk bevonni, mert nem bejegyzett civil szervezet a motoros klub. Nem arra gondoltam, kulturális alapítványra gondoltam, tehát mindenképpen szeretném, hogyha csatlakoznánk. Ha már nem is voltak itt, mert szeretnénk a jövőben 24-ben elindítani újra a Csáky mennyegzőt, hogyha ez belefér. Vagy 24-ben, vagy 25-ben, tehát nem tudjuk. Tessék? Vagy 24-ben, vagy 25-ben elindítani újra. Értem. Tehát mindenképpen szeretnénk, számítunk erre. Az általános iskola alapítványától ki volt itt? Zénonyi Kávén Magdolna. Jó, köszönöm szépen. Köszönjük szépen. Ha nincs egyéb kérdés, észrevétel, akkor a határozati javaslatban szereplő helyi humán fejlesztések című pályázat benyújtásáról szóló napirendünket szavazhatjuk meg. Aki támogatni tudja, kérem kézfelemeléssel jelezze. Megállapítom, hogy egyhangú. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen a nektek. 13-as napirendi pontunk. 13-as napirendi pontunkra térek át. A Mezőcsáti Kistérségi Egészségfejlesztő Központ egészségügyi szolgáltató közhasznú nonprofit Kft. Megszüntetéséhez kapcsolódó tagi kölcsön iránti kérelméből. Amint az előterjesztésben olvashatták képviselőtársaim, a december hónapra járó béreket és járulékokat, ami 2024. január hónapban lenne esedékes nekünk még decemberben, illetve nem nekünk, a Kft-nek ki kell fizetni. Ezekre a kiadásokra a fedezet csak 2024. január hónapban fog megérkezni az önkormányzatunk számára, és 17 millió forint tagi kölcsönt szeretnek kérni a Kft. Kérdezem gazdaságvezető asszonyt, hogy mit gondol erről. Tudjuk támogatni a költségvetésünkben? Köszönöm szépen, hiszen a költségvetésünkből tudjuk támogatni ezt a 17 millió forintos tagi kölcsönt. Januárban valószínű, hogy ennek nagy része vissza fog térülni. Azok az összegek nem fognak visszatérülni, akikre nem kapunk finanszírozást, tehát a technikai dolgozókra nincs finanszírozás. Ennek a 17 millió forintnak szerintem a 80-90%-on vissza fog térülni januárban. Ezt így tagi kölcsön formájában biztosítjuk a kifizetéshez. Köszönöm szépen, kérdezem képviselőtársaimat, kérdés van-e a napirendünkhoz?
Amennyiben, Halász Károly képviselőtársa, parancsolj! Köszönöm szót, polgármester asszony. Hát lett volna kérdésem pont ezzel kapcsolatban, amit elhangzott, hogy mi jön ebből a pénzből vissza. Ugye az előző napirendnél, amikor tárgyaltuk a 9,9 millió forintot, az egy más dolog volt, mert arra ugye kezességet vállaltunk annak idején, amikor a Kft. Ezt fölvette. Ez ugye egy előrehozott dolog pont a végelszámolás miatt, hogy ki kell fizetni. Nyilván itt ez, hát legyen úgy, ahogy elmondtam most itt gazdaságvezető asszony ennek a megtérülését, de nem csak ez, hanem és amiért most csak így megemlítem ezt, hogy miután ez a Kft. Végelszámolásra kerül, van-e valamilyen egyeztetés, vagy van-e valamilyen terv arra vonatkozóan, hogy amit mi Mezőcsákváros önkormányzata beletettünk ebbe a társaságba, a többi önkormányzat mutat-e hajlandóságot ezeknek a pénzeszközöknek a valamilyen mértékű rendezésére? Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Erről különösebben tárgyalást nem folytattunk, de erről gazdaságvezető asszonyt Becseiné. Tedd már meg, Zsókám, hogy ide ülsz az előterjesztői székbe és válaszolsz képviselő úrnak a kérdésére. Tedd már föl még egyszer, képviselő. Ezt örömmel, Zsóka. Tehát a következőről van szó. Ugye Mezőcsákváros önkormányzata több alkalommal segítette ezt a gazdasági társaságot. Nyilván mi vagyunk többségi tulajdonosok ennél a cégnél, de hát azért vannak ott más önkormányzatok is. Most ugye tudjuk, hogy, vagy legalábbis hát van némi nemű információ, még nem is biztos tudás, azzal kapcsolatban, hogy ez el fog indulni, már pedig elindult ugye ez az intézmény itt Mezőcsákváros önkormányzatánál, ami majd fogja vinni tovább ezt a feladatot, hogy ezek az önkormányzatok, akik most ugye társtulajdonosok itt, fognak-e valamit segíteni nekünk abba az adósságállománynak, vagy annak az adósságállománynak a törlesztéséből, ami most jelenleg fönnáll. Azért kérdezem ezt, mert hogy mindenféle kósz híreket lehetett hallani, tehát ugye az előzetes előzetes hírek azok voltak, hogy itt azért zökkenőmentesen fog majd menni ez az átállás. Utána hallottuk, ugye, hogy hát nem egészen úgy történt ez, és itt megint csak a nagy terheket Mezőcsákváros önkormányzata fogja viselni, hogy hát nyilván egy szép zárásnak kellene, hogy legyen ez az egész dolog, de hát még ha úgymond eszmei érték is az, amit esetleg ezek az önkormányzatok majd ide kellene, hogy fizessenek, de hogy egyáltalán hol tart az a dolog, tisztában vannak-e azzal, hogy mi a rájuk eső rész, akarnak-e ebbe valamit rendezni, tudnak-e, volt-e valamilyen tárgyalás ezzel kapcsolatban. Ugye ez december 31, tehát már most itt vagyunk ebben a hónapban, megtörténik, azért már ilyenkor úgy illik tudni a dolgokat. Azt már nem is kérdezem, hogy lesz-e még itt esetleg valami olyan dolog, amit mi még most nem látunk, és majd később fog kiderülni, hogy esetleg mi. De a múltkor volt egy ilyen kérdésem, és akkor ugye az volt, hogy úgy néz ki, vagy már nem. De ez mindenféleképpen érdekelne, hogy ezeknek az önkormányzatoknak a hozzáállása ehhez a dologhoz milyen. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Parancsolj. Köszönöm szépen a szót. Annyit szeretnék hozzáfűzni, hogy a legutóbbi taggyűlésen minden társ önkormányzat képviselője ott volt, és tehát ilyenről valójában nem volt szó, csak jóvá hagyták, hogy tehát átadják a Kft-t költségvetési szervnek, Mezőcsákváros önkormányzat működtetésére. Szerintem ez majd újabb tárgyalásokat fog képezni, mivel a társasági szerződést módosítani kell, mert ugye nem Kft, hanem költségvetési szerv lesz, és itt mindent át kell gondolni, és átbeszélni, ismételten, és megegyezni velük, hogy továbbiakban milyen hol befizetés, mert ugye az család nem lesz mind költségvetési szervnél, tehát ezeket mind újra le kell fektetni. Ezzel kapcsolatban bővebbet nem tudok mondani.
Köszönjük szépen. Képviselő úr azt kérdezte, hogy az eddigi felhalmozott pénzről beszélünk, ami még hiányzik a KFT-nek a működtetéséhez december 31-ig. Ez nekünk tiszta sor, hogy január 1-jel csak Mezőcsátváros önkormányzata fogja ezt a finanszírozást beletenni, ami szükséges hozzá, hogy a feladatot el tudjuk látni, hanem mondjuk ennek a 17 millió forintnak is az arányos része az rajtuk számon lesz kérve. A 9 millió. Mindig. A 9 millió az nem lehet, mert azért csak mi vállalt. Tehát ha jól értem, akkor nem történt, Tehát ha jól értem, akkor nem történt ilyen tárgyalás még önkormányzatokkal, még ezután lesz majd megbeszélve, hogy mondtad, hogy akkor mi lesz, meg hogy lesz. Jó. Hát én úgy gondolom, hogy a szerződés módosításkor, tehát amit mindenképp véghez kell vinni, hogy akkor kerülhet rá sor, hogy milyen formában. Jó. Köszönöm szépen. Hát ugye január 1-től ez Mezőcsátváros önkormányzatáé, tehát itt utána nem kell a többiekkel semmiben egyezkedni, tehát ez minket fog terelni, se társadalmi szerződés módosításra nem kell, hogy sor kerüljön. Ezt mit csináljuk? Én a múltra gondoltam, tehát hogy amik itt voltak azért pénzeszközön, ez mi van, de hát akkor, ha még ez ott kerül erre sor, akkor jó, én ezt így elfogadom. Köszönöm szépen a választ. Hát még annyit, hogy idáig a ráeső kódbevezetés mindenki teljesítette, mert tartozóan a KFT felé. Mert a tagi kölcsön az, amit Mezőcsát ad, a pótbefizetés mindenkit kötelez, minden tulajdonost. Tehát azt mindenki törlesztette. Ez meg csak Mezőcsát. Azt tudom, de a többit azt mindenki mindentől. Hát az 1 millió forintot én mutattam nektek a múltkor, hogy 165 milliónál jár Mezőcsát, amit beletett a 10 év alatt ebbe a rendszerbe. A többi települések a 4%-os tulajdon részükhöz képest 1 millió forintot tettek be a 10 év alatt, tehát azért az aránytalanságot ezt lehet érezni. De így most azt gondolom, hogy ha a költségvetési szervé alakulunk, akkor nyilván nekik a vagyon részük megmarad a 4%. Nem tudjuk, hogy mit fog hozni a jövő, hiszen azt mindenkinek tisztában kell lenni, ezt államtitkár úr is elmondta, amennyiben nem egy-egy arányú tulajdon viszonyunk van az ingatlanban, nem lesz lehetőségünk rá pályázni. Tehát itt ezt elmondta a polgármestereknek, a polgármesterek rögtön reagáltak rá, hogyha ezen fog múlni, hogy Mezőcsátváros önkormányzata bármilyen pályázatot be tudjon nyújtani, akkor ők hajlandóak lemondani a 4,02% vagyoni részükről. Majd az idő kiforja, most én köszönöm, hogy ők együttműködtek velünk, és megértették a aggodalmunkat, ami már augusztus óta terheli a városvezetést, hiszen látjuk, hogy mennyire nyílik ez az adósságolló, amit Mezőcsátváros önkormányzata még július 1-ig nem tudna támogatni, és ezért volt fontos az, hogy most január 1-jel ezt a költségvetési szervet létrehozzuk, és január 1-jel a KFT már mint költségvetési szerv lássa el ennek az egészségügyi feladatnak a ellátását. Tehát az költségvetési szervnek most mutatkozott be, itt volt a megbízott intézményvezetője, és mi folyamatosan a következő napirendi pontban, de ezt fogadjuk már el, akkor ezt a napirendi pontot, aki támogatni tudja a határozati javaslatban foglalt 13-as napirendi pontunkat, mely a megszüntetéséhez kapcsolódó tagi kölcsön iránti kérelemről az 17 millió forint tagi kölcsönt folyósítson az Egészségfejlesztő Központ számára, akkor kérem kézfelemeléssel jelezzék a képviselőtársaim. Egyhangúan támogattuk, köszönöm szépen, és még maradj már Zsóka, léci, mert hát ha lesz olyan, amit még neked fel tudunk tenni, és akkor a következő, ez volt a 13-as, és jön a 14-es napi rendem, ami Szükséges döntések az egészségügyben. költségvetés, mutasd már, hogy varázsoltam az enyémet. Ja. Ez az, igen, csak már tettem, köszönöm. Tehát az egészségügyet érintő feladatok ellátásához szükséges az egészségügyi alapellátással és a szakellátással kapcsolatos feladatok
átadás átvétele is legkésőbb ez esztendő december 31-éig, tehát erről szól a 14-es előterjesztésünk. Igazából itt fogunk pontos képet látni. Az átadás átvételnél, hogyha esetleg van még valahol valamilyen hiányosság, amit nekünk még pótolni kell. Tehát itt fog felszállni nem sokára ez a fehér füst. Parancsolj, Feri! Köszönöm szépen a szót, polgármesterasszony. Én ezzel szeretném a nagyon tisztelt polgármesterasszony és a képviselőtestület figyelmét fölhívni arra, hogy nem mindegy, hogy ebben az időszakban hogyan kommunikál az önkormányzat. Bizony-bizony a lakossággal meg kell azt értetni, hogy nagyon súlyos áldozatokat hoz Mezőcsátváros önkormányzat azért, hogy ez az egészségfejlesztő központ működni tudjon. Arra kérném polgármesterasszonyt itt a nagy nyilvánosság előtt, hogy beszéljen a munkavállalókkal és mondja meg nekik, hogy a Mezőcsátő városvezetés 100%-ban mögöttük áll. Ez egy nagyon fontos témakör, úgy, ahogy mondott, hogy a fehér füstnek ugye föl kell szállni, mindent meg kell tennünk azért, hogy ezt a kollektívát ugye megtartsuk, ez egy nagyon jó kollektíva, de azt mindnyájan látjuk azt, hogy az idő véges, változásra van szükségünk. Azt is azért látni kell, hogy mindig beletettük a pénzt, fizettünk, de 21. században, hogyha fizetünk, akkor szolgáltatásokat várunk el. Nagyon-nagyon fontos lesz a következő időszakra nézve, hogy az intézmény működését átláthatóbbá kell tenni. Ez egy nagyon fontos témakör lesz. Nagyon nagy feladatok várnak Mezőcsátváros önkormányzatára és a Mezőcsátváros képviselőtestületére. Sok sikert kívánok maguknak ehhez. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen képviselő úr hozzászólását, ez valóban így van, hiszen amint már mondtuk, augusztus óta foglalkozunk a kollégákkal azzal, hogy mi lenne a legjobb megoldás, és ugye ezt hoztuk el a képviselőtestület számára, és így, ahogy mondja a képviselőtársam, hogy nagy áldozatot vállal költségvetésileg Mezőcsát ennek a megmentéséért, de nyilván megértettük a városvezetőknek az irányát, hogy az a cél, hogy ez prioritást élvezzen mindenek fölött, és hogy egy olyan működő rendszert tudjunk kialakítani, ami mindannyiunk megelégedésére szolgál, ezen leszünk, és bízunk benne, hogy ezt sikerül is megvalósítani. Tehát a következő napi rendünk a 14-es, amely az egészségügyet érintő feladatok ellátásához szükséges döntések meghozataláról szól. Kérdezem képviselőtársaimat, hogy van-e kérdés, észrevétel a napi rendi ponttal kapcsolatban. Ha nincs, a határozati javaslatunkat teszem föl szavazásra, aki támogatni tudja, kérem kézfelemeléssel jelezze. Megállapítom, hogy egyhangú. Köszönöm szépen. 15-ös napi rendi pontunkra térek át. Javaslat a Mezőcsát 3-as számú háziorvosi körzet, háziorvosi szolgálat ellátásának biztosításáról. Amint az előterjesztésben képviselőtársaim olvashatják, dr. Szilágyi András, a 3-as számú háziorvosi körzetben dolgozó orvosunknak sikerült a szakvizsgáját megszerezni. Innen is sok szeretettel gratulálunk neki, és ezáltal megkeresett bennünket a kormányhivatal, hogy december 31-ével az okfővel kötött szerződésünkön valamit változtatni kell, hiszen doktor úr választhat, milyen jogviszonyban kívánja ellátni továbbra a 3-as számú háziorvos körzetben a munkát, így vagy vállalkozó orvosként, vagy pedig egészségügyi jogviszonyt létesítő orvosként láthat el feladatot. Mi ezt a héten és a múlt héten egyeztettük doktor úrral, és arra az elhatározásra jutott, hogy egészségügyi jogviszonyban szeretné ellátni. Ezt a feladatot a továbbiakban ez azt jelenti, hogy Mezőcsátváros önkormányzatának kell az okfővel szerződést kötnie, és fizetést fog kapni doktor úr. Itt marad velünk, ennek a döntésének végtelenül örülünk, úgyhogy ez az előterjesztés erről szól egyébként. Kérdezem képviselőtársaimat, van-e kérdés, észrevétel a napirendi ponttal kapcsolatban? Amennyiben nincs, 2 határozati javaslatot fogunk elfogadni. Méghozzá az első javaslat a mezőcsáti 3-as számú háziorvosi körzet háziorvosi szolgálat ellátásának biztosításáról szól. Aki támogatni tudja, kérem kézfelemeléssel jelezze, tehát ez, hogy az okfővel megkötjük a szerződést. Másik pedig a
Javaslat a Mezőcsát 3-as számú háziorvosi körzet háziorvosi szolgálatát ellátó orvos megbízásáról, tehát itt van ez, hogy dr. Szilágyi András egészségügyi jogviszonyban fogja ellátni a háziorvosi teendőit Mezőcsáton. Aki ezt el tudja fogadni, kérem kézfelemeléssel jelezze, megállapítom, hogy egyhangú. Köszönöm szépen. Áttérünk még a 16-os napi rendi pontra. Köszönöm szépen, Dáva Zsóka, hogy itt voltál. 16-os napi rendi pontunk közfeladatot ellátó szervek feladat ellátásához kapcsolódó szakember önkormányzati ingatlanban történő elhelyezéséről szól. Intézményvezető asszony Jelenfiné Cirkusz Babett egy kérelemmel fordult felénk, hogy egyik kollégája szeretne önkormányzati bérlakást igényelni. Kollégák megmutatták nekik az ingatlant, a Hősök tere 33/1/4, amit már most az utóbbi időben 2-3 családnak is felajánlottunk, de végül elálltak a bérbevételtől, mert nagynak találták ezt az ingatlant. Ez egy 3 szobás, 74 négyzetméteres ingatlan, amely az orvosi rendelő fölött található. A kolléganő megtekintette, és szeretné kibérelni Mezőcsát-város önkormányzatától. Kérdezem, van-e kérdés, észrevétel a napi rendi ponttal kapcsolatban? Ha tudjuk támogatni, hogy ez a kolléganő itt telepedjen le és itt maradjon velünk, akkor kérlek benneteket, hogy támogassuk őt. Megállapítom, hogy egyhangú. Köszönöm szépen. Áttérünk az indítványok, javaslatok napi rendi pontra. 17-es napi rendi pontunk, vaskonferencia szó, lakossági megkeresések. Köszönöm szépen a szót, polgármester asszony. Mindnyájan tudjuk, hogy végre elkezdődtek ugye a belterületi utak kátyúzásai. Nagyon örülünk neki. A lakosok megkerestek azzal kapcsolatban, hogy folytass ezt a munkát Mezőcsát-város önkormányzata és képviselőtestülete. Itt szeretnék segítséget kérni Mezőcsát-város polgármesterétől és a mélyen tisztelt képviselőtestülettől. Legyen ez a következő időszakban prioritás, hogy azokat az útburkolati hibákat ki tudjuk javítani, amit a mezőcsáti lakosok ugye kérnek tőlünk. És nagyon fontos volna, hogy a ciklus végére ezeket befejezzük. Tehát itt azt kérném a mélyen tisztelt városvezetéstől, és a műszaki osztályvezetőitől, Mészáros János úrtól, hogy tapossunk ebben az ügyben bele a gázpedálba, hiszen 6 hónap múlva már választások lesznek. Én nem szeretném azt, hogy ez jöjjön le a mélyen tisztelt lakosok előtt, hogy ez a városvezetés egy teszett-oszal városvezetés. Igenis ezeket a problémákat, amiket a lakosok ugye felvetnek, ezeket meg kell oldani. Ugye a Kisdamjani utcát nagy nehezen kísérte a városvezetés, tehát a kátyúzása megtörtént. Hát jó magam is kimentem és leellenőriztem, de hogyha már megcsináltuk a kátyúzást, nagyon tisztelt műszaki osztályvezető úr, hát a patka mellé, az útnak a szegélye mellé egy kis zúzott kő még elférne. Tehát nagyon fontos, hogyha dolgozunk, akkor az a lakosság megelégedésére várjunk. Itt van a Művészetek házának ugye a kis utcája, nagyon-nagyon forgalmas. Jól tudom, Bátori utca, az polgármester asszony? Igen. Nagyon fontos volna, hogy ott egy kis zúzott kövezés menjen ugye az útnak a szegélye mellé, mert én attól félek, hogy ugye letörik. Na már most ugye a mezőcsáti lakosok a Facebookon is odaírták az önkormányzatnak ugye a bejegyzésére, hogy a kátyúzás ugye folyik. Én is ugye körbenéztem a települést. Nagyon-nagyon fontos volna a Pálóci utcában ugye az ivóvíz aknának a helyreállítása. Kérik nagyon sokan a Hősök tere ABC melletti társasházaknál ugye a bekötő útnak ugye a kikátyúzását. Mindnyájan tudjuk, nagyon sokat foglalkozunk egyébként vele a polgármester úrral ugye egyetemben. A Pozsonyi utcának van egy olyan része, egy kis zsákutca rész, ahol ugye zúzott útszakasz van, valamilyen úton, módon ott is az útburkolatot meg kell oldani. Hát, hogyha máshol csináljuk meg ott is. A Munkács utca végén ugye mezőgazdasági gépek, nehéz gépek járnak. Hát ugye nagyon nagy panasz van, ugye láttam azt, ugye, hogy vitt ki az önkormányzat valamilyen fajta ugye, zúzalékot vagy martaszfaltot. Láttam, hogy ugye oda bele van helyezve a kátyúba, de elkerülhetetlen az, hogy azt megcsináljuk valamilyen úton, módon. Vagy betonnal, vagy aszfalttal.
Tehát a hátrányos helyzetű városrészben ugye ott van az Arad utca. Ott is nagyon nagy kátyúk vannak. Tehát fölhívnám a műszaki osztályvezető úr figyelmét erre a Arad utca történetére is. Ugye a polgármester asszony a beszámolójában elmondta, hogy elkezdődött ugye az ürülőövezetben a zúzott kövezés, tehát a nagyobb kátyúk ugye be lesznek ugye tömve, ez nagyon-nagyon fontos, hiszen láthatjuk azt, mióta a fürdőt ugye felújítottuk, tisztességes és becsületes emberek költöznek ide Máiból, Nyékből, és Mezőcsátvárosban ugye a középosztály is oda kiköltözik, tehát tisztességes, becsületes emberek laknak ott, ami nekünk nagyon-nagyon fontos. Én arra kérem a mezőcsáti városvert és itt a nagy nyilvánosság előtt. Még egyszer ki szeretném mondani, hogy ez nem egy teszetosz a városvertés, tehát a ciklus végére legyen az, hogy a Mezőcsát város belterületi útszakaszain, minden 42 km útszakaszon ne legyen kátyú a júniusi hónapig. Ezt azt gondolom, hogy meg tudjuk oldani. Azt tudom, hogy ez egy költségvetési tétel, de ebből nem engedhet a városvertés. Hiszen a kéklámpás testületeknek ugye ki kell vonulnia, itt van az üdülőövezetben, és ugye ott az Ózott kőút van, tehát nem tehetjük meg azt, hogy ha valamilyen fajta probléma van, a rendvédelmi szerveknek tudjanak kivonulni, meg adjunk már magunkra ennyire, hogyha már ennyi forrás ide érkezett, akkor ezeket a témaköröket a lakosság megelégítésére meg tudjuk oldani. Még egyszer nagyon szépen köszönöm, és segítséget kérek ebben az ügyben Mezőcsátváros polgármesterétől. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen! Köszönöm szépen. 18-as napi rendi pontra megyünk át. Lakossági megkeresés, utak. Kápolnai László, alpolgármester úrnak adom. Köszönöm szépen, polgármester asszony, két dologban kértem szót. Az egyiket viszonylag sok lakos vetette már fel nekem, hogy itt az OTP erőt, mikor megállnak a főút mentén, akkor egy nagyobb esőzés, vagy folyamatos félnapos, vagy több órás esőzés után nem lehet kiszállni az öbölnél, olyan sok víz megáll hogy mondjam, az Albán pékség előtti öböl, konkrétan így tudom említeni. Egyszerűen nem a vízelvezetőbe folyik, hanem azon túl van, és ott ha valaki be akar menni, akár a kenyeret venni, akár az OTP-be, akkor egész közel kell állni a járdához, hogy ki tudjon szállni a kocsiból, illetve hát nyilván sokan ott szaladnak át az út közepén, beleszaladnak a vízbe. Tudom, hogy nem ott van az zebra, de attól függetlenül csak van ott egy ilyen öbölnyi víz összegyűlve, ami nem mutat jól a városképet tekintve. A másik az egyik, a másik pedig a Petőfi utcán jelezte az egyik lakosunk, hogy hát úgy tudom csak mondani, hogy a Balogh Józsi bácsi kerítése mellett van egy aknafedél, ami félig belelóg az útba. És hát az ő meglátás alapján én kimentem, hát szakmailag nem igazán értek hozzá, hogy lesz-e még az aknafedél kiemelve vagy nem. Jelenleg így körbe van bitumennel valahogy kenve, tehát ott az egy elég veszélyes kátyú fog megmaradni, ha nem lesz kiemelve az aknafedél, tehát mielőtt befejezik a munkálatokat az ott dolgozó kivitelező, akkor jelezzük már nekik, hogy az nem maradjon úgy semmiféleképpen sem. Ott a Zakar bácsi. Amit mondtam neked, ezt te is mondtad, van a Zakar bácsi előtt, ahogy nem, hát már volt róla szó. Ami magántulajdonban az első házban, igaz, hogy ő a Szabadság utcára van, az elsőben, utána van egy vakköz, úgymond, úgy laknak Zakari. Ezzel már volt probléma, hogy oda befolyik mindig a víz, mert alacsonyabban van. Most oda tettek le hídkarikákat, viszont ott van egy akna, amit ott hagytak lent, ahol volt, szegélykövet rakták, a szegélykő magasabban van, mint az akna, azt szépen aszfalttak ki, amit mondtam neked, hogy ott az veszélyes, mert ha ott mondjuk nem kellene, hogy a kocsi ott menjen, de soha nem lehet tudni, véletlenül, ha oda megy, akkor az kész, belemegy. Van egy 10-15 centis szintű különbség. Baleset, minden. Innen a Domán felül. Tehát bejössz a Szabadság felől, a Szabadság utca felől, bejössz bal oldalt mindjárt. Azt az egy aknát valami miatt ott lent vagy, tehát nem emelték fel, a többi aknákat felemelték, ezt az egy aknát nem, szépen megcsinálták. Igen, szépen megcsinálták körülötte. A Borsodi történt egyeztetés
Hát az akna fele gyakorlatilag belelóg az útba, és nincs körbekelve, tehát úgy, hogy nem az aknája, nincs kiemelve az akna, ott van egy nagy kátyú. Tehát ott az esetleg, ha valaki figyelmetlen, vagy valami történik, akkor van baj, hogyha a kocsi lekap jobbra, mert ugye balról nem, mert akkor a másik oldalba jön, de ha véletlenül ott valamit elnéz, akkor abba belemegyed. Tehát nem is megy le az útról, hanem megy benne, és akkor... Nem is kell, hogy lekapjon, tehát hogy az benne van az útban. Félig. A fele benne. Jó, de hát annyira szélen nem mennek amúgy, de ha jön két kocsi, az ott problémát jelent. Én szóltam ezeknek amúgy különben a kivitelezőknek, hát ezzel a Petőfi utcával lesz még itt majd másban is. Én úgy gondolom a későbbiekben, amit mondtam neked a héten is, elmondtam dolgokat, ma még el fogom mondani a vezetőnek, meg ha itt lesz, de már most ők levonulnak, mai napon útnak utoljára, mennek, ma megcsinálják még azokat a nagyobb hiányosok vannak, de erre csak készülni kell, hogy ott majd még lesznek ilyen jellegű. De ez tényleg egy kicsit olyan balesetveszélyes, tehát ez nem csak az, hogy most befolyik a víz, meg összedől a ház, hanem hogy ott valamit nem tudom, valami miatt. Meg kellett volna maradni az egészet, azt újra szerintem. Nem, mert azt mondtam, hogy annyira stabil, hogy ezt ültek megmaradni. Tehát annyira stabil az új játát kell végigcsinálni. Úgyis már utakat akartunk átnevezni. Köszönöm szépen, ennyit szerettem volna. Akkor így... Jó. Köszönjük szépen. Köszönöm szépen. Jegyzi asszonynak adom a veszélyt. Köszönöm szépen, polgármester asszony. Szeretném megköszönni mindenkinek, nem csupán itt a teremben, hanem az intézményeinkben, társhatóságainkban, és a lakosságnak is, Mezőcsáton, Helyőkapon és Árokkön is, nem csupán ezt az egy évet, hanem az elmúlt 3. Én szeretnék polgármester asszonynak átadni egy levelet, amelynek a tartalmát azonban kérem, hogy ne nyílt ülésen ismertesse a testülettel, és az esetleges vélemények sem a kamera előtt szeretném, hogy elhangozzanak. Visszatérve a címhez, mindenkinek nagyon-nagyon áldott, békés karácsonyt kívánok, és sikerekben, helyükben, egészségben, gazdag, boldog ügyélet. Köszönjük szépen. Köszönöm szépen a képviselőtestület tagjainak a 2023-as esztendő utolsó képviselőtestületi ülését. Nem mondom, hogy nem fogunk még találkozni, mert lehet, hogy rendkívüli képviselőtestületi ülésre sor kerülhet az egészségfejlesztők átalakítása kapcsán, még nem tudjuk. Erre kérlek benneteket, hogy számítsatok, de bízunk benne, hogy a többi feladatot már egyedül meg fogjuk tudni oldani, tehát nem kell a képviselőtestületnek a összehívását eszközölnünk, de természetesen, ha erre még sor kerül, akkor kérlek benneteket, hogy álljatok rendelkezésünkre. Szeretném megköszönni mindenkinek az egész éves munkáját, és mindenkinek nagyon boldog karácsonyt és boldog új esztendőt kívánok sok szeretettel. Köszönjük szépen. Mit hoztál, jegyzőasszony? Egy pillanatra tegyétek már meg erre, hogy kiszólsz Renikének.